Csó mindenki, sok hülye gyerek. Itt vagyunk hárman, és most már nekem is jó a gépem, és nem fogok sírni mindig, hogy... Mi megvan a gépeden... Az micsoda nagy fasiszta. Az mi? Az mi az a fasiszta? De nem tudom, hozzá, mindig azt hiszem, hogy láva. Tudod, hogy mi ez a fasiszta? Nem, az pöcs. Vagy fina. Hát jó, hát azok. De... Azok a ribancok? Mint te? Ja, mint a csaj, tudod, amikor beledugja az internetkábelt a pinájába, és akkor, amikor kéne egy szőr, akkor 1000 megabit per second, tudod, emlékszel még? Bazd meg, ez tényleg láva! Most álljak és szarjam le magamat. Röhögsz, he? Te is égi. Nem üss meg, mert meghalok. Én is. Oké, túléltem, 2 HP. Nekem csak így. Az buli. Ha még egyszer megütsz, akkor halott vagy. Nem, akkor ki leszek kikkelve. Segítség! Oké, ez túl megijesztős relációs volt. Adjál már egy workbenchet, te állat! Mit? Workbenchet. Még mindig itt van a kis zombi, Alex. De Oliver hoz egy workbenchet is. Jaj, micsoda, sok gondotok van. Workbench, meg még mi kell? Ne hozzak Egy esetleg Ne hozzak esetleg még egy anyós. Az nem kell, de műfasz az kellene. Peti, mire használnád föl? Szerinted? Semmi, csak a csajom... Az internet kapcsolatban Csajom mindig vitással. mondja, hogy nem baszok vele eleget, úgyhogy adok, majd duddosom neki, vagy majd duddosom magának, vagy de mit tudom én. Nem az én dolgom a többi már, csak az, hogy legyen neki egy műfasz, az cső. Többi ez a saját dolga. Majd megoldja ő. Kivel dugdossa, azt már leszarom. Meg hogy kinek, meg hogy egyetlen... Menj az anyádba, láva! Menj az anyádba, kérlek! És mégis honnan hozzak egy workbenchet? Csak így Craftolja, vágjak talán. ki egyet valahonnan? Tudod, Csinálj craftolj egy crafting table-t! Azt kész. Crafting table-ben. Craftolj egy crafting table-t crafting table-ben. Na jó, akkor hozom. TP-zek. Ne tépézzél, mert megverlek. Nem hozzá. Láva! Ne röhögjél, mert szétég a segged. Alex, Ne, most ne, kérlek, ne. Like this! Alex? Most TP-zhetek hozzád? Igen. Itt a water bucket. Adjál Ezt water Ezt bucket! vettem. Na, akkor itt a water bucket. Nehogy felvegye ez a ribanc. Aj! Mit csinálsz? Nem A tögesít ribanc. kenyast. Na, adjatok már valamit, mert szétverem a seggetek Nem medek, rosszak a társadalmi De te is. viszonyok. Na, én elmegyek, mert rosszak a társadalmi viszonyokat, ezt nem fogod túlélni, hát ez borzasztó! Kaszi! Már jön is a világ vége, hát már a kisújszállás jön Budapestre! Olava! Basszus, ne! Szívesen a restaurant. Peti! Melyik hülye ez? Melyik hülye? A lába. Ja, azt hiszem, hogy valaki oda tette. Itt a crafting Tudod, table tudjátok, kiverem egyébként. a lávának. Alex, itt a crafting table. A crafting! Vizet! Csak Hol van a crafting belefutottam. table-öm? Nyilván Na, crafting innen. table. Crafting table, tegyél le már valami hülye. Tudod, már lehet a nagy lamprejsz fej. Itt van! Nem én vagyok. Na. Mit csinálsz ember? Ott van a láva alatt, 2 van a láva Á! alatt. Kész, használhatjátok hűtűribancok. Most itt lögdösöl? Ha? Lögdösölsz? Lögdösödöl? Dehogy Lögdösödöl? Knockback 2-es, hát ne lögdösödjél, mert visszalögdösödök. Hülye Ez- gyerek. Enyém az... Smite. Az arany. Smite 4 a szar, az csak a zombikat tudja megbaszni. De viszont van rajta fire effect. Hát jó, az enyémben is van fire effect, csak van rajta knockback, és ha megeszem Neked meg, akkor... válaszom. Itt mi van? Anyád. Ja, Anyád ott látom. van, anyád ott Google. Tettétek a poénok, de... Ezek nagyon marha viccesek. Valaki tegyen már ide egy vizet. Egy vizet? Jó, Ne, állj, van egy ötletem!
Ó, arany az arany. Na, csináljuk azt, hogy... Unjad a lába! Vizet! Víz! Vizet! De itt van víz, te ügyek! Most így ibancok. Meg... Miért vagyunk Na, vízben? Olivia, gyere ide! Mi felszedtétek a vizemet? De azért most arról gondoskodok, hogy ne legyen vizet felszedési problémád. De valami videó van bedrock, így nem lehet megcsinálni a vizet felszedés. Itt is van, az anyádas bedrock, az is itt is van. De felszedtétek a vizemet? Várjál, Jó, mindjárt. ide jó, csinálok egy végtelen vizet, cső. Alex? Ez így nem lett Tedd a olyan jó. resztóra. Jó, Ennyi felvettem. vagytok Jó, barmok. kösz. Mi már innen. Áh, mit csinálsz? Én éppen megadom a resztónak a problémáit. Kereskedelmi ügyekről van szó! Vagy másról. Jó kis videó lesz, emberek. Nincs egy ásótok valakinek? Nekem van egy, Nincs. Isten meg, hogy odaadjam. Nyilvántású az jó? Mhm. Nagy fasz adok neki Nem. egy gyémántásot, adok egy faásót, vagy egy kőásót. Vagy egy seggásót, de nincsen fám, úgyhogy nem tudok. Ha! Sigás, jó. Ó, tartani barangot. Én még találtam egy nagy szart. Szóval. Barlangot a Az jó népnek, találat. barlangot a Tetszik. népnek, barlangot a népnek, barlangot a népnek. Találkozik a Nem két láttam. ellenfél. Várjatok, én is jövök a bal.